sorozat történeteinek alapjául a tudományos kutató és nyomozó iroda anyagai szolgáltak. Torontói Egyetem. Vigyázzatok magatokra! Minden rendben! Ne félj, ha valami eltört, azt megtérítjük. Hagyd csak, majd én. Hé, vakabát! Mit akar így? Semmi gond, csak viselkedjetek kicsit csendesebben. Csak jól érezzük magunkat. Meg is látszik, de itt azért még nem mindenki vizsgázott. Nem csináltuk semmit. Menjetek szépen! Ahó, ünnepélyesen megígérem, hogy csendben maradok. Jól van. Hol vagy? Gyere. Megyek. Nem tudok koncentrálni. Mi a 7. rész utolsó kérdése? Ha most elmondom, emlékezni fogsz rá? Mert már egyszer kérdezted 4 órája. Utálom a kvantummechanikát. Utálom az egész fizikát. Holnaptól nem kell rá gondolnod. A következő fél évig. Benyelek egy kis koffeint. Hová kerültem? A lélek határai. Humán apportáció. Magyar hangok. Kőszegi Ákos, Radó Döniz, Barbinek Péter, Makai Sándor, Hankó Attila. A dimenziókkal nem bánhatunk szabadon. Nem helyezhetjük el őket tetszés szerinti távolságban, ahogy azt oly gyakran a sci-fi írók teszik. A gyakorlatban ez még sosem nyert igazolást, de azért nem szabad elzárkóznunk az elméleti megfontolásoktól. A gyermekét egyedül nevelő Angela Corbet számára azonban a vele és lányával Sabinnel történtek nagyon is konkrét, kézzelfogható valóságot jelentettek. Megzavarták kis világukat, és a későbbiekben végleg átalakult az életük. Irodánk a hír hallatára kapcsolódott be a munkába. 87.105-ös ügy a felelőse Connor Doyle, a munka első napja. A nyomozásunk tárgya Angela Corbet titokzatos felbukkanása. Azt állítja, hogy kaliforniai házából 1 másodperc alatt Torontóba röpítette valami titokzatos erő. Köszönöm, hogy ilyen gyorsak voltak. Hol a hölgy? Jelenleg a rendőrségen, és nem tudják, mit kezdjenek vele. Írta Dennis Falden. Ki fedezte fel? 2 diák. Howard Samek és James McNaught. Rendezte John Bell. Már is. Szeretném, ha valaki eldöntené, mit csináljunk ezzel a nővel. Mindent elkövetünk, uram. Kérlek, láss neki a meghallgatásoknak, és légy alapos. Rendben, elnézését kérem. Jó napot! Ön bizonyára Angela, ő pedig Sabine. Egy újabb pszichiáter? Igen. A nevem Anton Hendricks. Azért jöttem, hogy segítsek. Értse meg, már mindent elmondtam a zsaruknak. És ők nem hitték el? Nem számít. Szeretnénk végre mindketten hazamenni. Miért nem mondja el, mi történt? Otthon voltam a kislányommal, Sabinnel, és egyik percről a másikra itt találtam magam Kanadában. Ráadásul birtokháborítással vádolnak. Mert így fest a dolog? Éppen a vacsorához készülöttünk, amikor hirtelen kinyílt az ajtó, és semmi másra nem emlékszem. Itt akkor is birtokháborítás. Az Armitage rendőrség tisztje. Kértük, hogy távozzik békében, de a hölgy ellenállást tanúsított és nagyon nyugtalan volt. Azt végül elárulta, hogy a neve Angela Corbet, és Kaliforniából került ide. Nem tudta megmondani, hogyan került Torontóba, az sem, hogy mit keresett a fiókoleszban. Így aztán végül elhelyeztük az egyetemi kórházban. Sokkal
alkos állapotban van. Dr. Kay Brillstein. Először azt hittem, hogy ez paranoia, de a mély interjú során kiderült, hogy nincs semmi baja. Bármi történt is, nagyon zavarja. Megijesztette. Már utána néztem a kaliforniai közlekedésieknél, és szerepel náluk Angela Corbett, és valóban Kaliforniában él. Hát, ez a helyzet. Elmesélnéd nekem, hogy kerültél ide? Igen. Helyes. Tehát otthon voltál, és a televíziót nézted. Ekkor mi történt? Kinyílt az ajtó. A bejárati ajtó? Milyen ajtó? Amin keresztül bejön a nap. És te kimentél ezen az ajtón? A mamával? Igen, és akkor itt találtuk magunkat. Én itt álltam, éppen ittam, és aztán sarkon fordultam. A nő pont ott állt. Itt? Igen, és én azt hittem, az ajtón keresztül jött be. De ott nem jöhetett, mert azt észrevettem volna. Mennyi idő telt el a közben, amíg idejött, és amíg a nő megjelent? Max 6 másodperc. És az ajtó zárva volt. Igen, ez annyira biztos, mint a Heisenberg állandó. Sose gondoltam volna, hogy Heisenberg elmélete makroméretekben is érvényesül. Volt itt egy buli is. Elmentek? Nem, tanultunk. Nézze, mindenki azt hiszi, hogy hazudunk, de higgy el, a nő normális módon nem jöhetett be. A portás beszámolója Az iroda mobil laborja. Második nap 13 óra 25 fogva perc. tanultak. Aztán 10-15-kor ez a nő is megjelent ott. De senki nem látta, hogy bement volna. Ki kell zárnunk annak a lehetőségét, hogy ez valami csel. Bár nem tudom, hogy valójában hogy kerültek ide. Ellenőriztem minden nyilvántartást, az FBI-ét is, szinte az összes buszpályaudvart és az Interpol nyilvántartását is. Sehol nem szerepel Angela Corbett, aki épp ide tartott volna. Lehet, hogy álnéven utazott. Az elképzelhető, de az én ellenőrzésem a személyleírásra is kiterjedt. Ha ez mégis csalás volna, mi haszonnal járna ránézve? Arra számít talán, hogy meghódítja a közvéleményt. Aha, akkor ez Hendrix kollega területe. Kényelmesen fekszik? Angela, kérem, válaszoljon. Igen, jó itt. Helyes, akkor elkezdjük. Most felteszek néhány kérdést, meglehetősen egyszerűeket, kérem, válaszoljon pontosan. A neve Angela Corbett. Igen. És Kaliforniában lakik? Igen. Vannak élő rokonai? Csak Sabine és a testvérem Mary. Ikertestvérek? Nem, ő 5 évvel idősebb nálam. Mi az ön foglalkozása? Titkárnő vagyok egy könyvelőcégnél Eurékában. Férnél van? Elváltam. És miért? Azért, mert kidobtam a férjem, nem bánt rendesen a kislánnyal. De mi köze van ennek a most történtekhez? Próbálom jobban megérteni magát. Tudom, hogy óriási feszültség van önben. Doktor úr, én egyszerűen csak haza akarok utazni, és emiatt a faggatózás miatt még nem indulhattunk el. Maga és Sabine szabadok és elmehetnek, senki nem akarja itt tartani magukat. De mi történt velünk? Ezt én is szeretném tudni, ezért faggatom magát. Próbáljuk feltérképezni a lelkét. Higgye el, jó kezekben van. Feltérképezni a lelkemet? Fáradt vagyok, megzavarodtam, és gyűlölöm, hogy úgy kezelnek, mintha hazudnék. Ezt nem mondtam. Én pedig úgy érzem. Azt gondolom, hogy maga és a lánya valamiféle traumatikus eseményen estek át, ami valósnak tűnt. Mert ez a valóság volt. Én nem állítom, hogy nem. Mindketten ugyanazt élték át. Egy élményt, amit hétköznapi aggyal nem nagyon lehet felfogni. Szeretnék segíteni a történtek feldolgozásában. Ehhez bíznia kell bennem. Képes erre? Megpróbálom. Nem tudatosan hazudik nekünk, meg van győződve a maga igazáról. Te egyetértesz a kórház pszichológusának véleményével? Kicsit nagy benne a feszültség, de különben minden rendben. Koherens dolog, ha elhisszük. Ez Donner lesz, kíváncsi vagyok, mit mond. Először is fölkerestem a Corbett házat, ahol az asszony lakik. Beszéltem a szomszédokkal is, meg
a nővérével. Nem mondhatom, hogy túlzottan sokat tudtam meg. Én úgy kb. 7 körül hívhattam a testvéremet. Nem beszélhettünk tovább 10 percnél. Ő közben vacsorát készített Sabinnek. Úgy volt, hogy átmegyek, vigyázok a gyerekre, de késésben voltam. Ezért telefonáltam. Aztán még egyszer hívtam, de nem vette fel. Arra gondoltam, Sabin ott van egyedül. Ideges lettem, átrohantam. Ment a tévé, az étel odaégett, de nyoma sem volt a hugomnak. Felhívtam a barátait, a kolléganőit, aztán a rendőrséget, mert nem tudtam, hová tűntek. Aztán 10 körül kaptam egy hívást. Jelentkezett a rendőrség Torontóból. Annyira furcsa volt. Nem tudtam, mit kezdeni az egésszel. Hallottátok? Igen, köszönöm. Ügyes voltál. Köszi. Folytatom a munkát. A következő adás 12 óra múlva lesz. Szóval valaki egy szemvillanás alatt átszeli a fél kontinenst. Mondjátok, hogy van ez? Próbálkozzunk regresszióval, talán kiderül valami. Angela, hall engem? Igen. Szeretném, ha visszamennénk az időben, május 5-ig. Ez 2 napja volt. 7 óra van. Hol van most? A házamban. A konyhában. Most hívott fel a nővérem, hogy beszélgessünk. És mit csinál? Csirkét készítek kínai módra. Ez Sabin kedvence. Sietnem kell, mert el akarok menni. Hol van Sabin? Tévét néz. A nappaliban. A vacsora már majdnem kész. Hirtelen kis fuvallatot érzek, mintha szél volna. És milyen irányból? A nagy szoba felől. A fény szinte vakító. Sabin! Nem szabad, Sabin! Gyere vissza, kicsim! Sabin! Sabin, ne! Mi lett a birtokáborítás vágyával? A rendőrség elvetette, hogy ezzel is segítse a munkánkat. Milyen kedvesek. És az egyetemi kórház sem törődik már vele. Mire jutottál a hálószoba helyszíni szemléje során? Nem találtam semmit. Mit tárt fel a hipnózis? Véleményem szerint Angela valami súlyos traumán esett át, és függetlenül a vizsgálatunk eredményétől pszichológiai segítségre szorul. Nem hiszem, hogy egyáltalán érti, hogy mi történt vele. Ahogy mi sem értjük. Még mindig az egyes mezőn állunk. Térjünk vissza a kiinduló ponthoz. Csak van valami magyarázata a jelenségnek. A vizsgálat 6. napja, folytatjuk a munkát. A Corbet-ház eddig semmi meglepő adatot nem kínált. 24 órás megfigyelésre kívánunk berendezkedni, és eközben folyamatosan ellenőrizzük az anya és a gyermek fiziológiai mutatóit. Ez abszurdum. Minden geometrikus paraméter normális, semmit nem találtam. Semmit? Egy nagy semmit. Az egésznek nincs teteje. Ha az történt, amit a nő állít, akkor annak maradt volna valami elektromágneses nyoma, vagy bármi más, amit utólag is érzékelhetnénk. Tudom. Na. Szeretnék valamit ide erősíteni. Sabin egy kicsit csikizni fog. Ne félj, nem fáj. Kicsim, ugye, a bácsinak ez a dolga. Meg is van. Mennyi ideig tart a dolog? Ami ki nem derül, mi az oka a történésnek. De hát pontosan mit keresnek? Bármit, ami rendkívüli a környezetben, vagy a szervezetükben. Lehet, hogy mi okoztuk az egészet. Nem zárhatjuk ki. Ha megint előfordul, minden paramétert feljegyzünk, és akkor talán kiderül, hogy mi van. Ne aggódjék, ha bármi történne, mi azonnal közbelépünk, és segítünk magának és Sabinnek. Folytatjuk a munkát. A csapat már 1 hete figyeli az anya és gyermeke minden egyes lépését. A házat is állandó ellenőrzés alatt tartjuk. Még 1 hétig szándékozunk maradni.
Gyakorlatilag semmi valószínűsége nincs, hogy úgy történt, ahogy állítja. Lehet, hogy igazad van. Emberek, eltelt majdnem 2 hét. Mire jutottunk? Gyakorlatilag semmire. Nincs semmiféle titkolt fegyver a környéken, sem rendellenes energiamező. Mi a helyzet a környéken végzett vizsgálatok? Már mindent bevetettünk. Vizsgáltuk az elektrostatikus mezőt, az időjárás változásában megfigyelhető tendenciákat, a meleget, a hideget, a páratartalom alakulását. És semmi nyom? Azt kell mondanom, hogy semmi. Rendben van. De még elképzelésetek sincs, mi okozhatta a jelenséget? Semmi ötlet? Szerintem Peternek van egy. Minő kedvesség. Nem is idevágó igazából. Hát halljuk. Szerintem itt valami fajta apportációval van dolgunk. Hirtelen mozgás konkrét térben. Az egyik percben Kaliforniában, vagy aztán meg Kanadában. A kérdés csak az, hogy hogyan. Nekem 2 hipotézisem is van. Az első szerint pszichokinetikus apportációval van dolgunk. Angela vagy Sabine akaratlanul olyan pszichokinetikus energiát termelnek, ami átrepítette őket a félkontinensen egész idáig. De hát egyikük sem mutatott pszichokinetikus képességeket. Így igaz, és itt jön a második hipotézis. Ha a dologért felelős energia nem külső eredetű, akkor belsőnek kell lennie. Koncentrált energiafolyamnak, ami téridő dimenzióval bír. Csak nem a térnek a szerkezeti elemeire célzol? De igen. Arra a csatornára, ami 2 távoleső pont között kialakulhat. A spirálra. De nem tudom bizonyítani. Bár ha kapok egy kis időt... Peter! Ez nem több, mint találgatás. Igen, ezek hipotézisek, amiket meg kell vizsgálni. Térjünk vissza a korábbi koncepcióhoz, és továbbra is tartsuk a kapcsolatot az érintett felekkel. Miért? Magad mondtad az előbb. Nincsenek bizonyítékaink, csak a vallomások. A tanúk vallomása bizonyíték. Tudom. De lezárom az ügyet holnap reggel. Ez lesz az első dolgom. És mit mondunk Angélának? Ez minden? Nem tehetek mást, nem találtunk semmit. Még mindig azt hiszik, hogy hazudok. Nem, dehogy is. Mi lesz, ha megint megtörténik? Valószínűleg egyszeri alkalom volt. És ha mégis? Angela, értsen meg. Mindent megpróbáltunk. Igen, ez igaz. Mégis szörnyen félek. Ha valami gond van, tudja, hol talál meg minket. És időről időre mi is hírt adunk magunkról. ...105-ös ügy, kiegészítő anyag. Folyamatosan tartjuk a kapcsolatot Angelával. Most viszont már 2 hete nem jelentkezett, és nekünk sem sikerült telefonon elérnünk. Donnert bíztam meg, derítse fel személyesen, mi a helyzet. Ez minden, amit tudok. Minden szomszéd ugyanazt mondja, 2 hete felébredtek, és látták, hogy eltűnt a ház. Senki nem látott, nem hallott semmit, és nem tudnak sem Angeláról, sem a lányáról. Tehát vagy nem láttak semmit, vagy félnek beszélni. Igazad van, az emberek itt zárkózottak. Félnek az ismeretlentől, a külső befolyástól, vagy valami nehezen meghatározhatótól. Mi a helyzet a nővérével? Elküldtem pár embert a lakására. A lakás üres, és semmi nyom. Az nyilvánvaló, hogy itt valami nehéz gép dolgozott, de sem az önkormányzat, sem vállalkozók nem működtek közre ennek az épületnek a lebontásában. Pontosan mit találtál? Nehéz gépre utaló nyomokat, úgy 2 hetes lehet. Nincs kizárva, hogy lánctalpas volt. És senki nem említette? Doyle professzor, a központból keresik valami sürgős ügyben. Szerinted mit akarnak? Én már semmin se lepődnék meg. Itt Doyle. Doyle professzor, megkaptam a további vizsgálatra vonatkozó kérelmét.
Sajnálom, de nem járulhatok hozzá a folytatáshoz. Értettem. A központ azt akarja, hogy zárjuk le az ügyet. Mi? Miért? Abban nem avattak be. Tehát tévét nézel? És akkor mi történik? Kinyílik az ajtó. Az ügyet le kell zárnunk. Nem tudjuk, hova tűnt Angela, Mary és Sabine. A nyomok a lebontott házhoz vezettek, de itt félbe kellett szakítanunk a munkát. Nem térünk rá vissza soha többé. Végeztem, Conan Doyle. És kimentél az ajtón? A mamával? És itt találtuk magunkat. A Corbet családot soha többé nem látták. De hogy valójában mi volt az oka az eltűnésüknek, azt a mai napig nem tudjuk. Nem tudjuk azt sem, hogy kerültek Kaliforniából Torontóba. Azt sem, hogy később miként veszett nyoma a két nőnek és a kislánynak. De ez csak egyike univerzumunk rengeteg titkának, amikre még sokáig keressük majd a választ. Búcsúzik Dan Aykroyd az irodából.